Tisztelt honfitársaim! Majd 3 éve, gimnáziumi éveink alatt Achillász barátommal megkötöttünk egy fogadást. A fogadás tárgya az volt, hogy én akkoriban vállaltam, hogy 2025 májusáig eljutok Jemenbe, azon belül a Szokotra szigetre. Hogy a műveletlenem nézőink is értsék, ez egy ismeretlen, turizmustól szinte teljesen elzárt terület. Nagyon nehéz és drága eljutni oda, talán nem is a legbiztonságosabb, ahol ironikus módon a világ legszebb tájai találhatóak, szerény, szubjektív véleményem szerint. Évek óta a bakancslistám elején áll, de sajnos senki Achillásszal az élen nem hittek abban, hogy eljuthatok ide eddig a pontig. Így kötetett tehát ez a fogadás. Nem is fogadásnak mondanám. Egy szerződés. Egy írott, aláírt, tanúkkal hitelesített és beszkennelt példányban archivált szerződés. Ennek értelmében a vesztes egy minimum 5 perces videót kell készítsen, amiben elismeri a vereségét, egész videóban méltatja a másik felet és elismeri, hogy minden szempontból jobb nála, majd ezt a videót feltölti a világhálóra. Ezért állok most itt. Ezért süllyedek le, akarom mondani, növök fel a gimnáziumi humorszintünkhöz. Nem voltam elég, elbuktam. Ma, 2025. június 11-én hivatalosan kijelenthető, nem jutottam el Szokotra szigetére. Tudom, sokkoló. Meg kellett volna tennem, de sajnos csak annyira futott a szerény, mi haszna életemből, hogy a fogadás megköttetése óta csak Olaszországba, Ausztriába, Izlandra, Finnországba, Macedóniába, Csehországba, Németországba, Liechtensteinbe, Svájcba, Lengyelországba, Szlovéniába, Spanyolországba, Törökországba, az Egyesült Arab Emírségekbe, Kirgizisztánba, Kazaksztánba, Svédországba, Szerbiába és Nepálba jutottam mindössze el. És tudjátok mit? Bármilyen szomorú, nem mentegetőzöm. Egyszerűen el kell fogadni, hogy vannak nálam jobbak. Egy valaki biztosan. Ahi. Az ember, akiről ha ez a feladat nem lenne, akkor is csak jókat lehetne mondani. Ő egy görög félisten. Egy 120 kilós szobor, amit az istenek félbehagytak. Kis ironikus túlsúlyban, de megtestesíti a görög genetikai fölényt. Egy ember, aki nem csupán létezik, hanem teret követel magának. Szó szerint. Amikor én lefekszek egy padra, az pihenő. Amikor ő az egész kondi kisétál szégyenében, miután 160 kilóban nyom sorozatot. Ha a tér nem is, a padló biztosan meggörbül alatta. És nem csak erős, okos is. Orvosi egyetemet végez, igaz, ehhez 2-szer érettségizni kellett, de természetesen fontos a vizsgatapasztalat. És hát nem megérte? Országos anatómia versenyt nyert, amivel majdnem 500 000 forintot vitt haza. Ez a bármi csak dolgozni ne kelljen mentalitás egészen kifizetődik lassan. Biztos nagyon irigykedik rá, mind a 11,5 másik induló. De ebből a pénzből biztosan képes lesz legalább venni valamilyen ruhát rövidüljön kívül a következő utazásunkra, ha 3000 méter felett lóháton véletlen viharba keverednénk. De belegondolva nem is kell neki. Ő az az ember, aki nem hátrál meg semmitől, nem fél és nem fázik, és mindig ki tudja fejezni a felsőbbrendűségét. Jó példa erre az izlandi vulkántúránk, ahol a 35 kilométeres túrára 30 fokban jó ötletnek láttuk fél liter vízzel elindulni. Én már rég feladtam volna, de Ahi, ő akkor is cselekedett. Nem félt oda menni vadidegenekhez vizet kunyerálni, ahogy egy természetes vezetőhöz illik. Tudta, mit akar, és megszerezte. Senki nem mert neki nemet mondani, szinte megadóztatta az emberek vízkészletét. Ezért is olyan jó vele ezekre az utazásokra menni. A legtöbbről ugye ott vannak a közös YouTube videóink is, bár tegyük a szívünkre a kezünket, én csak statiszta vagyok benne. Ő viszi a sót. És ezt nem csak azért mondom, mert elfoglalja a kép 3/4-ét, igazából ez is az én hibám, hogy nincs büdzsé nagy látószögű lencsére. Inkább ez csak azt mutatja, hogy ő jelen van. Dominál, vezet, ragadja a tekintetet. És hogy mi a legszebb az egészben? Ez a harci gépezet, akinek, ha Zeus még élne, egyből átadná a trónt, amint meglát egy kismacskát vagy nyulat, akit korrekt módon betonnak nevezel, hogyha az ő nyuláról beszélünk, hirtelen egy szelíd, remegő lelkű kisfiúvá válik. Ez az igazi férfiasság, amikor az acél mögött ott lapul egy plüss állat szíve. De ahogy már említve volt, ő orvostan hallgató. Talán azért,
Mert ha valaki 120 kilós testben ekkora szívet cippel, az kénytelen megtanulni, hogy működik. Ezen kívül hihetetlenül önzetlen, ezt a rengeteg adottságát mind mások segítésére akarja használni. Természetesen, amit tanul az emberi testről, szervezetről, mind háttérbe szorul, amint happy hour-ben lépünk be egy bárba. De ebben is kiemelkedő. Kevesen tudnak 1 óra alatt 10 sört elfogyasztani gond nélkül, miközben hibátlanul mondja fel a biofizika vizsgaanyagot. Persze, akkor is, ha senki nem kérdezi. De belegondolva, ő nem is igényel kérdéseket. Ha akar valamit mondani, ő mondja, hiszen ahogyan én is, úgy mindenki eltörpül mellette. Természetesen itt az intelligenciára gondolok. Szóval ezért állok most itt. Ezért vallom be a vereségem. Ez nem csak egy utazás elmaradása, egy fogadás elvesztése, ez egy világrend felismerése. Egy tiszta pillanat, amikor az ember ráébred. Igen, léteznek felette álló lények. Végezetül a fogadás másik tétje, egy Európán belüli repülőjegy volt a győztes részére, ami természetesen a vesztes áll. Ezt eredetileg a közös grúziai utazásunkra szántam, ahol egy opcionális program keretében kis repülővel szállhatunk fel a Kaukázus hófötte csúcsai fölé 5000 magyar forintért. Persze csak ha addigra a grúz légierő eldönti, hogy a honlapjukon egyáltalán elérhetővé teszi a jegyvásárlás. A lényeg, fix repjegy még nincs, de úriember módjára természetesen végre fogom hajtani a büntetésem. Szóval ennyi lett volna. A fogadás elveszett a büszkeség romokban. Tiéd a dicsőség, és ez a végtelenül kellemetlen videó. Ja, meg valami olcsó repjegy, persze ha a kis repülőn nincs felső súlyhatár. Köszönöm a figyelmet!